Körülbelül a második világháborúig nem csak Magyarországon, de nagy általánosságban volt emlegethető, hogy orvoslás gyanánt bábák tevékenykedtek, főleg faluhelyen. Feladatuk volt a gyógyítás és a gyerekek világra segítése, valamint a nagyon legyengült, esetleg bénult öregek, de ugyanúgy a sérülten született, mint a sokadik, nem kívánt terhességből származó úgynevezett megesett gyerekek más világra segítése, amennyiben nem sikerült még a terhesség ideje alatt végrehajtott magzatelhajtási kísérlet. Az is előfordult, hogy szellemi fogyatékoshoz hívták őket. Ilyenkor nem bába, hanem fekete angyal minősítésben tevékenykedtek. Ez így működött mindvégig a történelem során, egészen a szocializmus beköszöntéig. Legalábbis Magyarországon a szocializmus kezdetéig, de előfordult, hogy még utána is egy rövid időszakig még orvos által is képviselve a szakmát, mint például Murakeresztúron a szülőfalumban. Nálunk az utolsó fekete angyal a falu első körzeti orvosa volt, akire többen is kénytelenek voltak morbid értelemben probléma megoldó vagy család segítő munkatársként tekinteni. Az 1950-es években Grabant Ferenc tanácselnöksége idején, mint körzeti orvos praktizált a faluban. Egyszerűen csak úgy emlegették, hogy Dr. Hene. Kissé különc embernek tartották, kilógott a falu lakosságából, amiatt, hogy nyári időben az időtájt férfi emberhez nem illő módon rövid nadrágot viselt. A tevékenységét tekintve egyáltalán nem néztek rá furcsa szemmel, hogy a rövid nadrágja miatt, mivel ez a fajta segédkezés teljesen természetes, megszokott, elfogadott dolog volt még úgy is, hogy jóval ezelőtt a keresztény egyház még élhetett a hatalmával, nagyon kemény büntetéseket szabott ki, ha valakivel szemben bebizonyosodott efféle cselekedet. Persze, ilyen bebizonyosodásra szinte soha nem került sor. Dr. Hene érkezése előtt néhány évig nem tudtak ilyesféle szolgáltatást igénybe venni a falu lakói, mivel egy darabig nem volt kitől, de az orvos, amint elfoglalta praxisát, gyorsan munkához látott és pótolta a lemaradást. Egy 10 éves mentálisan beteg lányhoz hívták első alkalommal, akit aztán a következő napokban eltemettek. Rendszerint burkoltan fogalmazott ő is és a családtagok is. Ha nagyon idős, ágyhoz kötött beteghez hívták, megkérdezte, hogy mi legyen a papával, vagy a mamával, és ha azt a választ kapta, hogy hát nem bánnánk, ha végre magához szólítaná a jóisten, akkor beadott egy injekciót, majd közölte, hogy hívhatják a papot. Kiállította a halotti bizonyítványt és távozott. A hálapénz kérdése fel sem merült. Mindennel ellátta a falu gazdálkodó lakossága. Hússal, tejtermékkel, zöldséggel, borral, befőttel, rétessel, mindennel, ami csak előfordulhatott egy parasztháznál. A sokadik gyerek születéséhez is csak úgy, mint egy nem kívánt terhesség gyanújára Dr. Henét hívták. Ha nem magzatelhajtást végezni, hanem megszületett gyermekhez ment ki, finoman megkérdezte, hogy mi legyen a babával, és ha azt a választ kapta, hogy hát már így is túl sok éhes száj van a családban, akkor beadott egy injekciót, a többit pedig már tudjuk. Mindezektől eltekintve nagyon jó orvos hírében állt. Szinte sosem vallott kudarcot a gyógyításban, és állítólag valami sajátos módszerrel még a forrázott sebeket is képes volt nyomtalanul eltüntetni. Hát sajnos ezt a Heg eltüntető saját módszert, mire átadhatta volna az utókornak, meghalt, és a gyógymód pedig vele együtt a sírba szállt. Addig is időseket, rokkantakat segített át a más világra, de az angyalka csinálás elől sem zárkozott el Dr. Hene, ha már egyébként is éhezett a család, ahova kihívták. Ő volt a szülőfalum történelmében az utolsó fekete angyal. Ha valakit a történelemből nem csak a politikai nagyvonalak, hanem mélyebb részletekig, úgy értem a hétköznapok is érdekelnek, annak ajánlom figyelmébe a Murakeresztúr történelme című könyvet, amit fejezetekre szedve hiánytalanul felpakoltam egy nyilvános Facebook olvasócsoportba. A csoport neve meglepő módon Murakeresztúr történelme. Kendőzetlenül tartalmazza az egymást követő kormányrendszerek módszereinek leírását, a lakosság kizsákmányolásáról, a keresztény egyház által folytatott, István király óta tartó szünet nélküli kegyetlenkedésről, a nép nyomorgatásáról, az egyházi tekintélyek zsarnoki intézkedéseiről, az emberek szenvedéseiről egészen a második világháborúig, míg nem hatalmukat nem vesztették a papok és egyéb templomszolgák. Aki
elolvassa, az kezelje tényként, hogy a fejezetek tartalma függetlenül attól, hogy konkrét neveket, eseményeket, dátumokat és rendeleteket tartalmaznak, az egész ország területére általánosítható. Köszönöm a figyelmet!